4 ország, 13 iskolája képviseltette magát az idei sorrendben 7. Magyar Kanizsai Gyerekfesztiválon. A Jovan Jovanović Zmaj általános iskola, mint szervező, 4 napra vendégül látta a testvérvárosok iskoláit. A községbeli iskolák tanulói mellett pénteken és szombaton felléptek a Svilajnaci, Ferencvárosi, Kiskunhalasi, Sepsiszentgyörgyi, Tatai, Nagykanizsai, Királyhelmeci, Budaörsi, Felsőzsolcai és röszkei gyerekek. A fesztivál ünnepélyes megnyitójára pénteken került sor, amelyen a megjelenteket, a messziről érkezett vendégeket, küldöttségeket Juhász Márta igazgatónő köszöntötte, a fesztivált pedig Nyilas Mihály polgármester nyitotta meg. Megszokhattuk, hogy a házigazdák minden évben színvonalas produkcióval köszöntik a fesztivál látogatóit. Az iskola gyermekkórusa most is különleges összeállítással lépett színpadra. A 2 fesztiváli nap során több 100 iskolás tehetséges diák lépett színpadra, alsó és felső osztályosok egyaránt megmérettettek a szakavatott zsűri előtt énektudásban, hangszeres zeneismeretekben, modern és néptáncban, vers és mesemondásban, de színdarabokat is értékeltek a bírálóbizottságok tagjai, ahogyan bármilyen más produkciót is bemutathattak a jelentkezők. A versenyszámok bemutatására idén is 2 helyszín szolgált, az Zmaj iskola tornaterme és a Művészetek Házának nagy színpada. A versennyel párhuzamosan fotó- és képzőművészeti pályázatot is hirdettek a szervezők, és ezekből a munkákból kiállítás nyílt, ahogyan Kovács Ildikó tanárnő diákjai is előkészítettek egy különleges kiállítást. Magának a rendezvénynek többszörös jelentősége van, tehát egyrészt maga a tehetséggondozás, a tehetségeknek a felkutatása, illetve felkarolása is megtörténik ezen a rendezvényen. Mindamellett akár hátrányos helyzetű tanulóknak is lehetőséget biztosítottunk arra, hogy színpadra lépjenek. Másrészt viszont én úgy gondolom, hogy a családoknak köszönhetően igazán tartalmas barátságok születnek ezek a tanulók között. Vannak olyan családok, akik több tanulót is befogadtak különböző városból, és hogyha azt nézzük, hogy egy-egy családhoz akár 3-4 különböző városból érkező tanuló is érkezett, akkor kiszámolhatjuk, hogy az hány barátságfonál lesz a jövőbe. Tehát, ahogy említettem, tehetséggondozás, barátkozás, illetve most már 7. évben azt mondjuk, hogy szakmai tapasztalatcsere is a kollégák, tanárok között, folytatva ezt, illetve az ehhez hasonló rendezvényeket a jövőbe, úgy gondolom, hogy igen, színes, tartalmas iskolai életet tudunk majd a diákjainknak biztosítani, és nem csak a merev tanterv az, ami ebbe az épületbe fogja őket kötni. A gyerekek fellépéseit, a versenyrészt kísérő rendezvények tarkították. A színjátszó csoportokat a Knesa épületében fogadták péntek délután. Ezt a kategóriát egy rendkívül különleges és színvonalas vendégdarab nyitotta meg. A Górnagy Mária Színitanoda szegedi csoportja ugyanis itt mutatkozott be a fesztiválon résztvevőknek és az érdeklődőknek. A tehetséges növendékek, akik közül magyar kanizsaiak is tagjai a tanodának, a Dzsungel könyvének egy új feldolgozását vitték színre. A Górnagy Mária Színitanoda szegedi tinitanodája 3. éve működik Szegeden. Egyébként 15 éve van ez a készségfejlesztő tanfolyam Budapesten. Egyébként az iskola 30 éves, tehát most visszafele göngyölítettem fel az iskola történetét. 30 fővel működünk most Szegeden körülbelül, változó a létszám, mindig 2 csoportunk mindig van, az Agórában vannak a foglalkozásaink, és kiváló elismert művésztanárokkal dolgozunk, ők a kreatív team, Farkas Andrea művésznő, Maláj György, a drámapedagógusunk, Szemerei Bálint, az énektanárunk, Koleb Zoltán, a koreográfusunk, illetve a tánctanárunk, Káló Veronika, a logopédia tanárunk, logopédusunk, és én jómagam Csomorági tanítjuk a mesterséget. Ez nem színésznevelde, tehát bármennyire meglepő, hogy Színitanoda névem, ez a tinitanoda foglalkozás készségfejlesztés. Itt a gyerekekkel úgy foglalkozunk, hogy tulajdonképpen arra törekszünk, hogy a gyerekekből sikeres felnőttek legyenek,
Bár amellett, hogy azt tanítjuk, hogy a sikerből nem lehet építkezni, csak a kudarcból, szeretnénk, hogy ezek a gyerekek sikeresek lennének, mert sikeres gyerekből lesz sikeres felnőtt. Azok, akik előadóként részt vesznek a Színi Tanoda munkájában, bizonyára jól tudják, és már tapasztalatból is tudják, hogy hogyan lehet felfedezni a gyerekekben a tehetséget, hogyan mutatkozik meg a tehetség a maga hétköznapi, egyszerű módján ezekben a fiatalokban. Mi a tehetség? Mennyi a munka benne? Mit mutatnak az önök tapasztalatai? Minden gyerek tehetséges. Tehát, itt mi nem, és ráadásul mi úgy is működünk, hogy nálunk a gyerekek abszolút egyformán vannak kezelve. Nyilván mi látjuk, a mi szakmai szemünkkel, mi látjuk, hogy ki az, aki erre a pályára alkalmas. De az, hogy tehetséges valaki, tehát hogy alkalmas a pályára, mondjuk jól énekel, vagy szépen beszél, vagy hogy kiáll a színpadra, mondjuk jól mond egy verset, ez nagyon kevés. Ehhez komoly idegrendszer kell, koncentráció és hát fegyelmezettség. De ezek a gyerekek mind egytől egyig nagyon fegyelmezetten dolgoznak. Nagyon fontos, hogy szeressék, amit csinálnak, és mi mindig arra törekszünk, hogy a gyerekek tényleg valóban szeressék. Nagyon fontos, hogy a motivációt beléjük szeretnénk nevelni, hogy ők motiválva legyenek, és szeressenek eljutni A-ból B pontba. Ez többnyire nálunk sikerül. Az idei fesztiválon vendégként fellépett még Kocsis Dénes, a Budapesti Operettszínház színművésze, de a magyarkanizsai Karapánzsigy Kristóf, az iskola egykori tanulója is énekelt a gyerekeknek. A fesztivált idén az is egyedivé tette, hogy a jelenlevő iskolák, tanintézmények képviselői testvériskolai szerződést írtak alá a további együttműködés jegyében. A közösségi élmények, a kezdeményezések és az együttes felfedezések olyan tartalmak és nevelő erejű eszközök, amelyek az oktatócentrikus tanítási órák kereteibe nem férnek bele. A testvériskolai kapcsolatok lehetőséget nyújtanak találkozásokra, közös tevékenységekre, megmérettetésekre, együttes ünneplésekre. A közös tevékenységek a résztvevőket tanulásra, alkalmazkodásra ösztönzik, kíváncsiságot ébresztenek új tájak és emberek iránt, megtanítanak önzetlenül dolgozni és szervezni, örömöt osztani, aktívan és hasznosan kikapcsolódni. A vendégek nevében a Felsőzsolcai Kazinczy Ferenc Református Általános Iskola igazgatója üdvözölte a kezdeményezést. Úgy gondolom, hogy fontosak számunkra a határokon átívelő kapcsolatoknak az építése és ezeknek az ápolása, és egy testvériskolai kapcsolat létrejöttével nem csupán arra lesz lehetőségünk, hogy megismerjünk egy másik település nevezetességeit, illetve annak érdekességeit, hanem hogy közvetlen kapcsolatokat tudjunk kiépíteni, és ezeknek a kapcsolatoknak a fő részesei elsősorban terveink szerint a gyerekek lesznek. A gyerekek így egymás között barátságra, ismerettségre tudnak szert tenni, és bízom benne, hogy ez a hosszantartó kapcsolatnak az alapja a kialakuló barátságok, amelyek fenntarthatják majd ezt hosszú-hosszú ideig. A Gyerekfesztivál ez alkalommal is gálaműsorral és eredményhirdetéssel zárult. A szervezők és a vendégek egyöntetű véleménye és értékelése szerint pedig az idei mindenképpen az egyik legsikerültebb, legszínvonalasabb fesztivál volt. Fő támogatói között a Magyarkanizsai Önkormányzat, a Magyar Nemzeti Tanács volt, de létrejöttét támogatta a Magyarkanizsai Tiszakóp és a Holker magánvállalat is.